5 ok, amiért ne nézd meg a The Monsters Ed Gein sztorit. Első. Sötét és nyomasztó. Rossz az atmoszférája, gusztustalan jelenetek vannak benne, egyszerűen a hangulata nem adja át azt, amit mondjuk az első évadban a Dahmernek a hangulata. Tele van elnyújtott jelenetekkel, amik indokolatlanok, és senki nem kíváncsi arra, hogy valaki az öreg anyjának a fehér neműben maszturbál és közben folytogatja magát. Főleg nem kajálás közben. Második, torzítja a valóságot. Rengeteg olyan dolog van a filmben, ami nem azonos a valósággal. Például Ed Gein biztosra vehetjük, hogy soha nem volt babysitter. Az, hogy hány ember tölt meg és hogy, az még mindig vitatott és nem bizonyított, illetve a kannibalizmusa is olyan, hogy meg a hullákkal való játéka, az is olyan, hogy... Illetve a náci képregényekkel való beteges vonzódása, az sem bizonyított. Harmadik, etikailag problémás, mert a sorozat teret ad arra az embereknek, hogy szexualizáljanak egy olyan sorozatgyilkost, aki embereket ölt, csonkított és hantolt ki, és ezt a karaktert Charlie Hunnam játsza, aki 2017-ben a Sexiest Man Alive volt. Negyedik, nem Ed Gein történetére fókuszál. Visszaemlékezéseket kapunk az Ed Gein által inspirált filmek történetéhez és szereplőihez, amit teljesen kiszakított minket az Ed Gein atmoszférájából. Ötödik, Ed Gein hangja. Annyi mindent megváltoztattak azért, hogy szórakoztatóbb legyen ez a sorozat és ne legyen történetű. Nem tudom, hogy milyen volt Ed Geinnek a hangja, de borzasztó és elviselhetetlen. Szinkronos verzióban, és ahogy Charlie Hunnam játsza, úgy is borzalmas.